hogy robotok, ott vannak a robotok, 1000 kilométeres robotokat, robotokat fejlesztettek, ami 4 mérföldről 6 kilométerül letelepod aláhal. Csak mérföldről ére valami tenni, vagy valami. 6 kilométerről így még az amerikai is elképettek, hogy mit fejlesztettek fel. Nem. Azt mondják, hogy megállapodott, amit számolnak. Olyat vezet fel, hogy románoknak mondta, hogy be akarják engedni. Olyan orrendben, szépen elvérni. Így van, hogy vissza akarja adni elég. Kívánszalomás 70-49 Csortás Klaudia is lesz az összevetésben, Máté Istvánra 7.